A legmodernebb géppel segítettek gerinctörött betegeken Magyarországon. Az eszközzel 100%-os pontossággal tudnak műteni az orvosok, így tulajdonképpen kizárható annak a kockázata, hogy lebénuljon a beteg. A gépet Svájctól kapta kölcsön a Péterfi Sándor utcai kórház, most 14 emberen tudtak segíteni vele. A cél pedig, hogy a jövőben hasonló eszköze lehessen a magyar kórházaknak is. Gerincműtétet végeztek ezen a férfin. Ausztriában szenvedett súlyos autóbalesetet, amikor eltörtek a nyakcsigolyái. Az ottani kórházban azonban nem vették észre a sérülést, hazaküldték. A férfi visszajött Magyarországra. Fájdalmai voltak, ezért bejött ide a Péterfi Sándor utcai kórház idegsebészeti osztályára. Az egyre erősödő fájdalom miatt bejöttem a kórházba, ahol megállapították, hogy el van törve a csigolyám, és itt megműtöttek. Ebben az úgynevezett UARM készülékben végezték el a műtétet rajta. A gép miközben körbeforog, háromdimenziós képet készít a beteg gerincéről. Ezt a képet az orvosok egy monitoron figyelik. Az implantátum beültetése közben, ha hiba van, magától jelez. Hogyha eltérnénk a beültetett szögtől, vagy az implantátum pozíciójától, maga a gép hívja fel a figyelmet arra, hogy korrigáljon. Így megtörténik az implantátum beültetése, majd ott a műtőben, a műtét során elvégezzük ugyanezzel a géppel a kontrollvizsgálatot. Egy hagyományos gerincműtétnél a csavarok pozíciója maximum 75%-ban optimális. Ennek a gépnek a segítségével ez 100%-ra növelhető. Az orvosok szűk és kényes helyen dolgoznak gerincműtét során. Milliméteres eltérések életre szóló károsodást, esetleg a beteg életének elvesztését is okozhatja. A gép előnye az is, hogy segítségével sugárterhelésmentesen tudnak gerincműtéteket végezni. Ez maximális biztonságot jelent a beteg és a személyzet számára is. Hazánkban volt már kiállításon az UARM készülék, de a gyakorlatban még nem használták. Magyarország most először próbálhatta ki 3 hétig a 400 millió forint értékű